Szerintem ez az új év, új én címkét is le kéne rombolni, az egészet, és hogy a legnagyobb ajándék nem is az, hogy egy új ént adhassunk magunknak, hanem egy új jelenlétet az életünkbe. Ez is a meditáció, hogy jelen vagyunk a pillanatban az életünkben, hogy úgy eszünk, hogy arra figyelünk. Sziasztok, Sunshine Regi vagyok, és itt van velem ma Kata, Sziasztok. aki 10 éve ugyanazt a kaminót járta végig, ugyanannyi idősen, mint én most. Igen, és most erről szeretnénk nektek mesélni egy kicsit, hogy itt az év vége felé hogyan lehet a Caminót összekapcsolni az évtervezéssel, azzal, hogy tudatosabban tervezzünk és lépjünk az új évünk útjára. Hogyan is tudjuk a Camino tanulságait, a tanításait a mindennapi életbe tenni. Ja. Hogyan tudunk a hétköznapok során is ugyanúgy jelen lenni, és a hatalmas káoszban is megtalálni önmagunkat. Szóval, hogyha nézzük a numerológiát is, akkor a 2025-ös év az a 9-es számjegyet képviseli, az a lezárás, az elengedés éve volt, míg a 2026 az a kezdetek, az elindulás éve lesz, tehát szerintem elképesztő. Igen, erőt képvisel ez az év, és ehhez pedig le kell zárnunk, és itt kell hagynunk ebben az évben, ami már minket nem szolgál, amiből elég volt. Hogyan tudunk elengedni? Nekem megszületett most pont így a karácsony elteltével egy olyan, hogy I'm done, elég volt. És szerintem ez az erő, ami hogyha megszületik bennünk, akkor tudunk tovább lépni, mert különben mit tudunk csinálni? Ki az, aki cselekszik? Mi cselekszünk? Mi tudjuk meghúzni a határainkat. Úgyhogy tök jó ezzel lendülettel belelépni, hogy na, most elég volt valamiből, és hogy akkor mi az, amire viszont vágyunk helyette, hogy hogyan szeretnénk élni. Nyilván év végén ez úgy hangosabb a világban, hogy most gondoljuk át, de ezt bármelyik nap megtehetjük egyébként, hogy mától vagy holnaptól máshogyan élünk egy kicsit. Igen, és hogy valóban a főszereplője tudjunk lenni a saját életünknek, a szuperhőse, a hétköznapjainknak, és igazából ez nem egy dátum, az a cselekedésnek a mostani pillanata, hogy ezt bármikor elkezdhetjük, igazából a saját bátorságunk, ami visszatart minket, hogy mennyire tudjuk tisztán látni önmagunkat, hogy mi erre képesek vagyunk, és igazából semmit se kell változtatni ahhoz, hogy mi jobb emberek legyünk. Tehát ez a új év, új én fogalom is szerintem egy ilyen képzavarként van meg az emberekben, hogy nem kell ahhoz belekényszeríteni magunkat egy olyan szerepbe, ami igazából tőlünk teljesen eltér. De tök jó ez a tapasztalat, ami megvan benned már, hogy ezt megmerted lépni, ugye, hogy elindultál. Mert szerintem a tapasztalatból lehet nagyon sokat tanulni. Mert olvasgathatunk, meg hallgathatunk dolgokat, de ha nem cselekszünk, és tapasztaljuk meg ezt a saját bőrünkön, amit te most így magadba szívtál idén a Caminón, akkor úgy nagyon nehéz azonosulni, vagy fejlődni. Neked mi az, amit hozott az elmúlt év? Én a tavalyi évemet úgy kezdtem el, pont ebbe a csapdába estem, hogy én csak akkor vagyok szerethető, én csak akkor vagyok jó, hogyha nekem van egy ilyen feszített, kontroll alatt tartható napirendem, hogyha tartom magamat, akkor én leszek az, aki szeretnék, akkor leszek sikeres, akkor fogok elérni bizonyos célokat. Viszont ez teljesen el kellett engednem, hiszen ugye a Camino is rávezetett arra, hogy minden ott van bennem, amire eddig kerestem a választ, és hogy igazából a jelenlét az mindennél értékesebb, és hogyha nekem nem válik be az, hogy hajnali 5-kor keljek, és hidegzuhannyal fürödjek, illetve minden egyes nap sportoljak, még akkor is, hogyha egyszerűen teljesen széthajszolom magamat, ez nekem nem vált be, és hogy a saját ritmusomat megtaláljam, és hogy ez az év nekem leginkább azt adta, hogy a belső hangomat végre meghalljam. Mert hogyha ez működik, hogyha az intuíciómra tudok, ha magamra tudok hangolódni, akkor igazából ezek természetesen jönnek. Akkor megérzem, hogy nekem most van méreganyag, amit ki tudok magamból adni, akkor elmegyek edzeni. És ez micsoda tudatosság, hogy képes vagy meghallani, hogy mi az, amire szükséged van. Ez óriási felismerés. Szerintem ez a kulcsa az életnek, hogyha jóba vagyunk önmagunkkal, de úgy, mintha a szerelmünk lenne, ez ilyen
lehet átesni ugye a másik oldalra, ugye most már mindenki narcisztikus ebben a világban. Igen, divat kifejezés. Igen, de hogy valóban, hogy ezt megtapasztalni, hogy a legjobb barát lenni magunknak, igen. és hogy megérezni minden rezdülésünket, hogy látni, hogy mikor vagyunk kimerültek, hogy milyen testi jelzések vannak. Például itt van nekem az ekcémám, és tudom, hogy most ebben az időszakban túl sokat adtam. És hogy egyszerűen ez a külvilágból nekem most sok volt. És hogy pont, ami ezt a lecsendesedést, az új évet hozza, hogy így visszataláljak önmagamhoz, és hogy végre a saját válaszaimat halljam meg, és ne a kényszer, hogy kiadjam magamból az utolsó erőforrást is, hanem nekem arról szól az új év, hogy tükröt állítsak önmagammal. És neked miről szólt ez az év? Ahogy hallgattalak, annyira eszembe jutott a 10 évvel ezelőtti önmagam, ugye pont beszéltük, hogy 11-12 év van közöttünk, hogy nagyon más élethelyzetben vagyok most, és ez a lendület, az a szabadság, ami benned van, a felelősség egyben, tehát hogy szabadság és felelősség, hogy az életünket tényleg mi irányítjuk úgy, ahogyan akarjuk. Az, hogyha ezt úgy csináljuk, hogy szeretjük és elfogadjuk önmagunkat, az a szupererő. Hogyha tudjuk, hogy mindig magunkra számíthatunk, és ez nem azt jelenti, hogy magányosak vagyunk, hanem mindig jön az, ugye az utunkba, aki majd segít, vagy társ, vagy tanít, és hogy közben mindig ott vagyunk mi. És hogy ha jobb vagyunk önmagunkkal, akkor az ilyen nagyon nagy flow tud lenni. Nekem az is sokkal hosszabb volt az út. Szóval a Camino után még jó sokáig nem békültem ki ám így önmagammal. Sokat segített a Camino is, hogy elfogadjam, hogy ne akarjak mások után menni, ne akarjak hova tartozni mindenképpen. Ugye a Caminós családunk, akik Igen. ez nagyon hasonló az utunkban. Szerinted tudatosan keressük a Camino és utána lévő életben ezeket a kapcsolódási pontokat? Valahova tartozás, ez mindenki életében fontos? Szerintem fontos, mert hogy emberként ugye úgy vagyunk beprogramozva, hogy akkor élünk túl, hogyha a közösséghez tartozunk. Tehát a közösség az fontos, de hogy választjuk is a közösséget. Nyilván van egy család, amiben beleszületünk, de ezen túl egyébként mi teremthetjük meg azt a kis mikrokörnyezetet, ahol tök jó, ahol építhetjük egymást. És szerintem ez a közösségépítés, amit te is csinálsz, ez ezért iszonyú fontos, ahol hasonló gondolkodású emberek vannak velünk, hogy együtt egy kicsit szárnyalhassunk jobban, igen. Mint ahogy egy őrült világ rohan. Együtt ragyoghassunk. Így van, igen. Én azt tapasztalom, hogy akkor tud a megfelelő közegébe csatlakozni, akkor tudja ezt megtalálni, hogyha előtte magához csatlakozott, és hogy valóban szembesítette önmagát akár a démonokkal, a napos oldallal is, és hogy nem kell megérkezni, mert szerintem erről te is tudsz beszélni, hogy nincsen olyan, hogy megérkezés. Tehát minden egyes nap hoz egy új tanítást, de hogy elindultunk az úton, és hogy ahogy magunkat választjuk, ahogy rá tudunk lépni a saját utunkra, hogy magunkat tudjuk minden egyes helyzetbe választani, vagy jobb esetben megpróbálni, igen, ez így a papíron jól hangzik, igen. De hogy utána az élet az elénk tárja a csodákat. Igen, de hogyha jól érzed magad abban, amiben vagy, meg hogyha úgy tele tudsz bízni az életben, hogy jönni fog az, amit szeretnél, de hogy közben nem a jövőben élünk, hogy majd akkor, hogyha ez vagy az teljesül, akkor boldog leszek, hanem hogy közben az úton, hogy hogyan érzem magamat a mindennapjaimban. És attól még mondjuk egy vision board, ami most, hogy újévi fogadalmak, bármi, amit szeretnénk, azt kitűzzük, az tök jó, mert hogy tudjuk, hogy egyébként mi az, amit szeretnénk, és ez is egy önismeret, hogy én amúgy, nem tudom, mi a fontos nekem, nagy autó, vagy az, hogy elutazhassak, hogy megtaláljam a társamat, vagy bármi. Mert akkor afelé nyitok, afelé megy az energiám, de közben lehetek boldog, közben megtalálhatom egyedül is azt, amit tök jó. Pont amikor 10 éve hazajöttem, ilyenkor jöttem haza karácsony előtt, mert én a Camino után kint maradtam Barcelonában még egy pár hónapot, hogy új életet kezdek.
Mindegy, hazajöttem, mert nagyon hiányzott mindenki, és hazajöttem a gyerekszobámba, borzasztó volt, és a magam alatt voltam, hogy úristen, nem hiszem el, hogy ezt a nagy utat, ezt a nagy szabadságot bejártam, és most így azt éreztem, hogy így meg vagyok rekedve. És a Camino depresszió az egy abszolút, valós dolog. Ez az, igen, most már tudom, akkor még nem tudtam. És hagytam, hogy szarul érezzem magam. És amúgy így jó volt beleengedni magamat, mármint így utólag, akkor nem volt jó, de megengedtem magamnak, hogy oké, lehetek szarul. De ez is a tudatosság része. Igen, akkor már ez megszületett. És akkor ebből jött az, hogy oké, akkor mit szeretnék? Megráztam magam, és akkor elkezdtem új munkákat vállalni, új helyzetekbe beletenni magamat, kimozdítani a komfortzónámból saját magamat, az otthoniból is, változtatni. És még abban az évben, tehát leírtam, hogy milyen férjet szeretnék, és hát gyakorlatilag nyáron már együtt voltunk. Úgyhogy ez a magic, ami igazából nem magic, mert mi teremtjük. Mert Camino varázs, ahogy szoktuk mondani, de erről szól a Vision Board, az új évtervezés, ami ugye a Camino varázs is, hogy igazából amit mi szeretnénk megteremteni, és hogy ezt igazából a való életben mi ezt el tudjuk képzelni, hogy ez már a miénk, és a jelenünkben van, az ott van, erőlködés nélkül csak elénk tárja az élet. Igen, ez a könnyedség, hogy könnyeden teremteni. Igen. És attól még lehetnek nehéz és rossz napok, lehetnek nehéz élethelyzetek, de hogy mindig fel tudjuk emelni saját magunkat. A Münchhausen bárónak a kifejezése, hogy a hajónál fogva felemelni magunkat. Nagy képesség. Igen, és szerintem ehhez az is hozzájárul, hogy bízni magunkban és az utunkban, még akkor is, hogyha nem látjuk, hogy hova vezet az. Igen, bízni. Igen, bízni és hogy hinni magunkban, hogy valahogyan meg tudjuk oldani. Csak ez a belső erő, ami minket sokszor elválaszt a céljainktól, az álmainktól, mert hogy az is egy nagy lépés, hogyha merünk nagyot álmodni, hogy igen. Nekünk ez jár. És mennyien mondhatják azt, hogy hát ez tuti nem meg. Tehát, hogy lehúznak minket egy csomóan, és ha hagyjuk. Mert hogy igazából, hogyha eljutunk oda, hogy amúgy nekem nem számít a te véleménye, vagy hogy úgy igazán számít-e a mások véleménye. Ez olyan, mint a negatív komment. Igen. Odaszarik, hagyom, hogy egyek belőle, vagy lehúzom Ügyes. Inkább a WC. Ügyes, igen. Ugye csak az tud emelni mást, aki önmagában egyébként legalább egy picit jól van. Igen, úgyhogy nem hinni senkinek, hogyha nekünk van valami vágyunk, tervünk, akkor ha mi ezt szeretnénk, akkor miért ne lehetne valóság? Igen, hogy ne hagyjuk, hogy más megakadályozzon. Igen. Mert tényleg túl rövid ahhoz az élet, hogy hagyjuk elveszni ezeket a lehetőségeket, és hogyha már ott van a kis belső hang, akkor az valamiért előjött, tehát azt végig kell vezetni. Igen. És nekem például a 25-ös év az erről szólt. Célkitűzésem erre az évre, utazás önmagamban és a világban is, és így jött ugye a legnagyobb álmom, amin igazából magam is meglepődtem, hogy megcsináltam a Camino, mert hogy csak annyi volt, hogy elinduljak. Tehát, hogy én így ezt mertem álmodni. És szerintem a következő évet is úgy érdemes tervezni, hogy nem egy hatalmas vision boardot magunk előtt látni, elképesztő sok tervvel, mert én személy szerint én abban elúszok. Számomra az megfoghatatlan, nekem ez nem működött, amikor mindenem előtt volt, és igazából még frusztrált is, hogy hát nekem nem sikerül, pedig látom a TikTokon mindenhol, hogy mindenkinek bejön az élet, és hogy mi áll mögötte akkor, hogy mi kell. Tehát, hogy tudok vonzani, de hogy pont azt az életet, amit szeretnék, az nem tud úgy működni, ahogy én azt elvárom. Fogtam, és egyetlen egy célt tűztem ki magam elé, egy nagy buborékot, és ezt elkezdtem szedni, hogy akkor mit tudok tenni minden héten, hogy előrébb jussak ehhez a célhoz. És akkor így csinálom a vision boardot is. Én egyébként a gépen csinálom, ha már minden nap használom. Képekkel? Igen, hogy minden nap ott legyen előttem 6 kép, vagy egy szöveg, tehát hogy minden nap úgy emlékeztessen, hogy ne legyen ez a túl sok érzésem. A kicsit így az álmokból a célokba is. Ugye ez a coaching, hogy kérdezünk, hogy oké, akkor mondjuk hogyan akarod elképzelni
a mindennapjaidat, hogy egy évvel később, hogyha itt beszélgetünk, akkor mit mesélsz az elmúlt évedről? Mi kellett ahhoz, hogy ezt megvalósítsd? Milyen lépéseket tettél? Azért jó kérdezni, nem biztos, hogy van egyből válaszunk, de mégis megnyitja a teret, hogy jöjjenek a válaszok. Úgyhogy ez a Year Compass, amit te is mondtál, ez tök jó, hogy vannak ilyenek elérhetők. Teljesen ingyenesen, letölthető. Igen. Én egyébként nekem ez volt az első tudatos döntésem az életemben, nagyjából 10 évvel ezelőtt, tehát hogy így voltam majdnem, hogy 14 éves, és valahogyan így szembe jött velem pont egy ilyen videóban, hogy ez letölthető ingyenesen, hogy legalább ennyi legyen meg minden évben. Szerintem, amit leírunk, az sokkal erőteljesebben jöhet létre, mert hogy már az kikerül belőlünk, ott van előttünk, bármikor vissza is nézheted, de nem is kell. Én is mindig írtam naplót, nem mindig volt ilyen, ez a Year Compass, amit használtam, de mindig írtam egy pár dolgot, hogy mi az, amit nem szeretnék, az sokkal könnyebb volt sokáig megfogalmazni, mint hogy aztán mi legyen a fókuszom. De nem baj, mert aztán ezekből a nemekből jött az, hogy oké, akkor mit szeretnék. Szerintem a tudatosságnak ez az első lépcsőfoka, hogy ami a Caminón is, ez eléggé szembe jött velem, hogy igazából nem arról szól, hogy minél több minden legyen a hátizsákunkban, és hogy minél több minden szeretnénk a következő évben is, hanem igazából, hogy mit tudunk magunkról lehámozni, hogy mi az, amit elengedünk, amit 25-ben hagyunk, mert hogy ugye a hátizsákunk így túl nehéz lenne, hogyha mindent is cipelnénk, és előtte muszáj kitpakolni, és átgondolni, hogy most akkor mit is vinnék tovább. Igen. Igazából arról szól az élet, hogy minél kevesebbet cipeljünk, tehát a megfelelés, a kényszer. Igen, de nagyon érdekes, hogy egyébként mennyire sokan ragaszkodnak ezekhez az érzésekhez, igen. mert ugye ez ismerős. Is. Ragaszkodnak, tehát hogy tényleg saját magukat gáncsolják az emberek folyton. Nagyon sok olyan kliensem van, akiknek egyébként kívülről minden rendben van, ugye materiálisan, és ahogy elmesélik a problémáikat, igazából én mindig azt látom rajtuk, hogy annyira bántják saját magukat, hogy ezzel okoznak csomó problémát még maguknak, igen. Ahelyett, hogy a megengedés, a könnyedség, az bekerülhetne az életükbe, mert hogy nagyon meg akarunk felelni, hogy itt vagyunk az új év tervezésnél, és miben szocializálódtunk, hogy hogyan állunk az élethez, mik a tapasztalataink eddig. To-do list. Igen, bizony. Túlhajszolás, akkor vagyunk csak jók, hogyha igen, van 10 teendő. Mártír szerep, hogy mindenki ki van, és úristen, nekem a legnehezebb. Tehát, mintha versenyeznének az emberek, hogy kinek a legnehezebb, miközben mindenkinek megvan a saját. A keresztje, vagy bárhogyan hívhatjuk azt, amit cipelünk, de hogy... És az se véletlen. Az se véletlen, így van. Mit kezdesz azzal? Mit tudsz abból főzni? Igen, és hogy miért ne lehetne egyébként ezt így jól kihasználni, hogy ha jövő héten vége az életünknek, akkor ezzel töltöttük, hogy ez volt a fókuszunk, hogy mennyire nehéz minden, hogy rohanunk állandóan, és to-do listákat pipálunk ki állandóan. Hát nekem itt a gyerekes életmódban, ugye halljuk, hogy ott fönt rohangálnak, nem tudom mennyi hallott életmódban, így abszolút látom a környezetünkön, és mi is nagyon sokszor estünk ebbe a hibába, hogy feladatok. És erről is beszélünk már a férjemmel is, hogy miket kell csinálni, kivel mi van, így a gyerekekkel is. Szerencsére a férjem is képes azt mondani, hogy na állj. Rólunk van szó, hogy mi ketten kik vagyunk, és hogy tényleg ezt látom, hogy annyira rohan a világ, hogy egy ilyen Year Compass-t kitölteni, például nem szánunk időt rá. Te hogyan fogod tölteni? Nekem az új év az mindig egy ilyen meghitt ünneplés, hogy kicsit tükröt állítsak magamra, hogy hol is tartok, hova is szeretnék eljutni, tehát én az évet egy ciklusnak élem meg, és a megújulás majd az tavaszkor, a virágzáskor jön. És most inkább egy ilyen elcsendesedés, hogy mit szeretnék elgyászolni, és minek szeretnék teret adni, hogy mi legyen a fókuszban.
És hogy pont nekem ez a rituálém igazából, már ez az egész időszak nekem, tehát a karácsony után elmegyek fodrászhoz, elmegyek mindenféle ilyen szépségszalomba, pedig egész évben nem járok, de akkor megpróbálok mindenhova is bekéreckedni, kozmetikus, tehát hogy ez a tisztulás legyen meg, és hogy tényleg így tudjam engedni 2025-ben, és persze ezt nagyon nehéz lelkiekben megélni, ahogy te is mondtad, hogy ugye a test az sokkal gyorsabban megy, és hát rengetegszer nem érjük utol magunkat lélekben, de hogy mégis megpróbálni, és hogy ez a pár nap nekem erről az összehangolásról szól, hogy mit is tanított ez az év, és hogy mit szeretnék, hogy tovább vigyek a következő évben, hogy miről is legyen szó. Megcsinálom ugye a kis évtervezőmet, meg a kis vision boardomat. Nekem így abszolút ez a lecsendesedés időszaka. Legalább évben egyszer legyen az, hogy nem össze-vissza lövöldözöm a nyilaimat. De hogy ez is jó, tehát a te temperamentumod, az egy nagyon jó dolog, hogy felismerted, hogy mennyi csoda van az életben, és hogy így mész, és a csodákra fókuszálsz. De ahol a fókusz, ott az energia, a gyermeki rácsodálkozás az életre. Szerintem minden nap tök fontos, hogy ezt tudatosítsuk. Nekem ezt a Camino-ot, tehát hogy ez még mindig velem van, ugye ezt így szoktam mutatni, hogy ahogyan jártam az úton, ugye ez a természet csodája van folyton velünk, és ott van időnk észrevenni, ott van csend körülöttünk. De van időnk meghallani a válaszokat, igen. Meg hogy újra gyerek lenni. Én nagyon felnézek a gyerekekre. Tehát szerintem mi túl sokat is vagyunk a saját fejünkben, és ugye hát az a különbség a gyerekek és a felnőttek között, hogy nekik minden új, minden felfedeznek, abszolút. És hogy ők kifelé fordítják az energiát. És nagyon ott vannak abban a pillanatban. A jelenben. Nagyon. Igen, ez egyébként csodálatos. Nekem óriási tanítás a gyerekeim. Amúgy minden nap. Szerinted miért fontos meditálni? Hú. Mindenkitől azt hallják, hogy meditáljatok, mert attól jól lesztek, és hogy attól meghalljátok a válaszokat, de hogy leülünk, és akkor ott jönnek a teendők, ott jön a rengeteg minden, és félnek az emberek a csendtől. És igen, és minden gurutól azt hallani, hogy minden egyes nap leül, akkor is, hogy szembesüljön velünk. Hogyan lehetne a rohanó hétköznapokba beleilleszteni? A saját példámról tudok mesélni, mert nyilván az, amit én tapasztaltam. Ugye amikor otthon voltam a picikkel, akkor nagyon kellett a pihenés gyorsan. És akkor elkezdtem a jóganidrát. Ugye az egy vezetett meditáció, hogy végig vezet mindenen. És ez nagyon, nagyon hatásos volt. Aztán elmentem, megtanultam én is a transzcendentális meditációt. Ez napi 2x20 perc. Nekem általában az, ami sikerül, de végre egy olyan technika, ami megengedte azt, hogy lehetnek gondolataim. Tehát, hogy megtanították azt, hogy a meditáció az nem az, hogy nincsenek gondolataim, hanem pusztán szemlélődünk. Van, amikor ilyen, van, amikor olyan. Ugye a guruk, akik Indiában, vagy tök mindegy, egy elzárt világban élnek, és nem ezt a hétköznapi valóságot, ami itt a mi valóság, nem azt élik, nagyon más nekik meditálni, mint nekünk. Az, hogy 20 percig nem ér inger, mert lehalkítom a telefonomat, és semmi külső dolog nem tereli el figyelmemet, az már önmagában egy nagyon furcsa tapasztalás volt az elején, de nagyon jó, mert azt éreztem, hogy úristen, minthogy aludnék egy órát, annyira fáradt voltam a gyerekek mellett. És most már annyira rászoktunk a férjemmel együtt, hogy köré alakítjuk az életünket. Tehát ez be van írva, hogy a naptárban ki kell húzni ezt az időt. Ki kell. Igen, és most már a gyerekek is tudják, 4 és 6 évesek, tudják, hogy most meditáció van, és akkor 20 perc csönd, és végre már betartják. Szerintem pont ez a cél lehet 26-ra, hogy valóban hogyan lehet jelen lenni. Igen, a mindfulness meditáció ugye az arról szól, hogy a tudatunkat szándékosan a jelen pillanatra irányítjuk. Tehát az, hogy most itt ülünk, és hozzáér a fenekünk a kanapéhoz, ez is a meditáció, hogy jelen vagyunk a pillanatban, az életünkben, hogy úgy eszünk, hogy arra figyelünk. De hát általában hogy eszünk, hogy kocsiban, menet közben telefonálunk. Igazából az egész zarándoklat alatt egy meditatív állapotba kerülünk.
Csak hát én is, ahogy visszazökkentem ide, azt hittem, hogy ez egy ilyen álom az egész, és nagyon nehéz volt fenntartanom azt a Camino varást. Meg felismerni, hogy oké, azért számtalanszor van nekem is, hogy rohanok, hát két pici gyerek, vállalkozások, de hogy még a rohanás közül is így figyelem, hogy most nagyon rohanok. És ez mit vált ki bennem, ez milyen érzés? És vagy tök ideges vagyok, oké, akarok így maradni? Vagy mondjuk beteszek egy zenét. Tehát, hogy kihasználom azt a rohanós időszakot is, amit a kocsiba töltök, vagy a dugóban, hogy az is a pillanat, az is egy jelenem, és hogy nem érek oda, hát akkor majd ott nem érek oda. Az az akkori probléma lesz. Igen, ugye, majd amikor odaérek, átmegyek a hídon. Igen. Ez nagyon Miért fontos jobb idegesen tudás. vezetni például? Így van. Nagyon fontos lenne, hogy kollektíven megállítsuk ezt az egészet, hogy hova rohan a világ, hogy menjenek vissza a természetbe az emberek. De ezért például Magyarországon is tök jó kiránduló helyek vannak, el lehet menni Dunapartra is, de hogy ezt bevezetni, hogy a természetbe tölteni több időt, Igen. kütyük nélkül. És hogy tanuljunk a természettől. Igen. Mert igazából semmi más nem kér tőlünk az élet, csak hogy a természet ritmusával éljünk, hogy megélje ezeket a fázisokat. Nem kell elmenni egy guruhoz. Igen. Vagy, tehát a tapasztalás az fontos. Mi vagyunk a saját gurunk. Igen. Magunknak. Szerintem ez az új év, új én címkét is le kéne rombolni az egészet, és hogy a legnagyobb ajándék nem is az, hogy egy új ént adhassunk magunknak, hanem egy új jelenlétet az életünkbe. Ez tök jó. Igen, ez jó megfogalmazás, ez az új jelenlét. Igen, tehát eddig is el kellett jutnom, hogy nem kell mindig inger, nem kell mindig körülvenni magunkat társasággal, vagy cuccokkal, hanem tényleg az a lényeg, hogy egészségesek vagyunk, és a hála. Nálunk van minden este egy ilyen kis hála beszélgetés, hogy nem aki miért hálás, de ilyen könnyeden. Nálap is valószínű, hogy ezt kicsit úgy felhangosítjuk, hogy mi volt az elmúlt évben mondjuk, amiért hálásak vagyunk. Végignézzük a képeket, videókat, hogy mennyi minden történt, mert ilyen. És akkor a férjemmel kettesben meg vagy kitöltjük, ha lesz rá energiánk, vagy utána. Ha elmennek oviba, akkor lehet, hogy akkor lesz rá időnk. Persze. Semmi se történik, hogyha Abszolút. január 15-én kezdjük az új évet. Igen. Van egy ilyen coaching kérdés, hogyha nem számítana semmi, se pénz, se semmi, akkor hogyan élnél? És így azt tudom mondani, hogy ugyanígy, ahogyan most élünk, persze mindig lehet tökéletesebben, Fényesebb. Igen, de hogy nem vágyom a luxusra, nem arra vágyom, hogy 800-szor menjünk ide-oda, hanem hogy egészségesek legyünk, és képesek legyünk egymásra figyelni, de hogy értékelni azt, ami van. Minimál című dokumentumfilm, ez nekem nagyon nagy tanítás volt, nem tudom, láttad a Netflixen, Igen. hogy tényleg nem kell ez a sok minden, és ugye a Caminón is, hogy belefér a hátizsákba minden. Tök érdekes volt, amikor egy hónapig ugye sétáltam, és utána elértem Barcelonába, és így azt éreztem, ezt szerintem meséltem neked valamikor, hogy mindenki divatosabb, mindenki menőbb, nekem ez is kell, meg az is kell, hogy valóban hogyan tud hatni ránk a környezetünk, és akkor aztán abszolút így még nem voltam tudatos, viszont ez a tapasztalás, ez tök sokat segített, hogy úristen, nem szabad ezt hagynom, mert hogy mindenem elég, ami a hátizsákomban van. És aztán hazamentem, és így ott is körülnéztem, hogy nekem ennyi cuccom minden van. cucc. Igen. Igen. Például nekem az új év várásába, megteremtésébe az is beletartozik, hogy most én mindent kipucoltam a házból, és olyan könnyedén, hogy nem ragaszkodom a tárgyakhoz, hogy éreztem, hogy ez csak viszi az energiát, és hogy igenis fontos az, hogy mennyi tárgy van, főleg ugye a hálószobánkban, ahol ugye a legtöbb időt töltjük, és ahol regenerálódni szeretnénk, hogy mik vesznek körül, milyen energiái vannak a tárgyaknak, igen, hogy fel tud-e az a légkör tölteni minket. Én az applikációkkal csináltam ezt, megpróbáltam a Temót, a Sheint, minden olyat, ami csábít, hogy esetleg vásároljak, még akkor is, hogyha nem kell. Értesítéseket én nem kapok, de még így is felmentem, és akkor akartam valamit, és jött nyilván, ezek nagyon jól be vannak állítva. Tehát nem hangot nem kapok semmiről. Te kapsz? Én mindenhol kiállítottam az értesítést, és ezért sem tartom magamat influencernek, mert nem tudom követni. Egyszerűen
éreztem, hogy amikor mindig görgettem, hogy úristen, ki kommentált, ez egy nagyon nagy csapda, és mindent kiállítottam. Sehol se kapok értesítést, csak ugye az üzenetek, tehát ez a WhatsApp, Messenger, de nem is használom egyébként a social médiákat, tehát a Caminon egyáltalán, tehát ott igazából így nem kényszerítettem magamat, hogy egy social detoxba rakjam magamat, hanem ez magától jött. És ez a szép, amikor tudatosan, amikor a saját energiában, igen, hogy amikor saját energiánkban vagyunk, akkor érezzük, hogy mi jó magunknak. És hogy amikor így magától tud jönni ez, hogy nincsen szükségem látni, hogy mások mit csinálnak, igen, mit esznek, meg hogyan töltik a szilvesztert. Tök mindegy. Hogy nem mindegy. Igen. Van ez a kép is, hogy te is állarcban vagy, meg én is állarcban vagyok, de te azért vagy állarcban, mert én állarcban vagyok. Ez amúgy tényleg. Igazából csak annyi az egész, hogy őszintén elmondjuk, hogy magunkban mi van. Igen. Asszertívben, hogy azért, hogy ugye a másikat ne bántsuk meg, de hogy ez nekünk hogy esett. Igen, meg miért lehetne nehéz, meg rossz. Igen. És én nagyon szeretem az ilyen hiteles tartalomgyártókat, ezért most már egyre több olyan van, akik megmutatják, hogy amúgy ez iszonyat nehéz élethelyzet tud lenni. És akkor így az tök jól esett, hogy amúgy ezzel nem vagyok egyedül, hogy nem tökéletes mindenki másnak, nem könnyebb, hanem tényleg megvan mindenkinek a nehézsége. Úgyhogy ez tök fontos, hogy offline úgy legyünk, hogy lássuk a valóságot, hogy szemléljük, hogy beszélgessünk. És visszacsatolva, ezért is fontos a meditáció. Mert így van? Igen. Igen, mert hogy szemlélni megtanulunk. Hogy nem átélője, vagy elszenvedője vagyunk a helyzetnek, és hogy kitesszük magunkat a környezetnek, hogy befolyásoljon, hogy ha ő elment szilveszteri buliba, akkor nekem is el kell menni, pedig én rohadtul nem ez a típus vagyok, meg nem esne most jól, hanem egyszerűen csak nézni, igen, hogy mi történik körülöttünk, hogy hogyan alakul az élet, igen, és hogy ebben a flow-ban maradni, hogy úgy átfoljon rajtunk ez és az egész. Saját életünkre fókuszálni, miközben nem az is pont elég. Egocentrikusan, hanem hogy közben ott vagyunk másoknak, meg segítsünk. Ugye ebben az individuális társadalomban itthon, ahol az ego nagyon felhangosodik, hogy mindenki csak én, hogy úgy legyünk hogy jól legyünk, hogy tudjunk adni is másoknak, hogy egy kicsit így jobbá tegyük a világot. Szerintem ez egy tök fontos cél lenne így mindenkinek, hogy segíteni, képesek legyenek, hogy annyira megerősítsük magunkat, hogy képessé váljunk, segíteni másoknak is, de ahhoz először tényleg magunknak kell, és hagyni is, hogy akár nekünk segítsenek, meg segítséget kérni. Én ezért vagyok azokra tök büszke, akik mondjuk eljönnek egy coaching folyamatba, mert ők már tesznek valamit. Tehát ők már nem bekengeni akarnak. Igen. De bátrak, hogy szembesülni szeretnének az életükkel. Hogy valamit cselekedni, hogy na akkor kimozduljanak. Ide nekem az oroszlán. Ja. Én például volt, amikor pszichológusnál voltam, volt, amikor coachnál, volt, amikor baráti beszélgetések. Tehát, hogy mindig volt olyan segítő személy az életemben, akivel tudtam tovább lépni a vágyott céljaim felé, a vágyott én képem felé, és még mindig tudok csomó mindent felsorolni, hogy mi az, amin szeretnék dolgozni. Nyilván szeretnék lapos hasat, tehát, hogy nyilván vannak ilyenek, de hogy tudom, hogy ki a megfelelő ember, aki akár tud támogatni, mikor kell, mikor nem kell, hogy az önismeret így ebben tök fontos, hogy tudjuk, hogy igen. Most ez egy tök jó példa, hogy én nagyon sokáig küzdöttem túlsúllyal, tehát hogy én egy plusz 15 kilóval több voltam, és hogy volt már egy olyan pont, amikor így én ebbe így belefáradtam, hogy én lefogyjak, és egyszerűen így elfogadtam önmagamat, hogy így is szerethető vagyok. Kit érdekel? És hogy így is meg tudok jelenni akár a médiában, így is tudok munkát találni, így is tudok párt találni, de hogy az a rohadt kondibérlet az nem járt le, mindig ott volt, meg a kutyákat el kell vinni sétálni, tehát hogy ez a mozgás az mindig jelen volt az életemben, mint egy terápia, és elkezdtem az egészbe beleszarni, és jól érezni magamat a bőrömbe, de úgy igazán, hogy úgy habzsolni az életet, nem érdekelt, hogy mit teszek, viszont a tükörben, akit láttam, elkezdtem szeretni, elfogadni, és hogy úgy tényleg úgy felnézni magamra, hogy igenis előre léptem, és hogy elkezdtem tényleg a saját erőmbe lenni, és hogy elkezdtem a saját életemet élni.
nem másoknak akartam valaminek mutatni, mert hogy rájöttem, hogy ez az egész fogyókúra igazából, amit én elvártam magamtól, az azért van, mert mindenki, akit látok körülöttem, nátszák kisasszonyok, és akkor hát nekem is azt kell lenni, hát hogy akkor be kell állnom a sorba. Ugyanazzal a sporttal, meg ugyanazzal az étkezéssel hirtelen úgy elindult a fogyás, hogy most meg itt ülök. Az elfogadásból. Igen, csak az elfogadásból. Persze, most már sokkal egészségesebben, meg rengeteget sétálok. Nekem az segített így a terápia, meg az egész... Tehát így a Camino előtt is, nekem ez egy ilyen napi rutin volt. De hogy igazából ez hozta a változást, hogy végre elfogadjam magamat úgy, ahogy vagyok, és hogy így az új évben sem kell olyan nagyot várni, hanem egyszerűen csak így belépni az energiánkba, beleállni magunkba. Igen, ez milyen nagy dolog, amit mondtál. Igen, és hogy ez az egészséges énkép, az ez, hogy nem az számít, hogy lapos a hasunk, hanem hogy egyébként egészséges választásokat hozok, tehát egészségtudatosan élem az életemet, és van energiám. Mert azért nagyon sok olyan ismerősöm, kliensem is van, akik tényleg így 40 kilók vasággyal, és iszonyatosan szorongók, sosincsenek megelégedve magukkal, nagyon mindig van valami betegségük, szóval nem ettől leszünk egészségesek, amit el akarnak velünk hitetni, és nem akkor leszünk értékesek, ha tökéletesen nézünk ki, hanem emberek vagyunk, mindenféle, úgy, ahogy vagyunk, és ez oké. Nekem a lovak például ebben segítettek nagyon sokat. Egy ló nem ítél, hogy nézel ki, nem kérdezi meg, hogy milyen autóval jöttél, hanem hogy hogyan vagy jelen ott, hogy belőled mi az, ami árad. És tök jó, hogyha az ő szemükkel tudjuk látni saját magunkat is, elfogadóban. Úgyhogy például amúgy ez egy tök jó újévi fogadalom, hogy elfogadóban, könnyedebben, és hogy mi kellene ahhoz, hogy jobban legyek önmagammal és a világommal, ami körülvesz. Ez nagyon jó gondolat, és hogy felfejlődjünk az állatokhoz és a természethez. Ja, igen. Hogy végre harmóniában tudjunk összhangban élni, mert hogyha velük tudunk összhangban élni, akkor igazából magunkkal is. És hogy ez így soknak tűnik egyszer, ez az egész önismereti út, de hogyha az ember nem gondolkozik ezen annyit, és nem a fejével van elfoglalva, hanem elkezd cselekedni, csinálni végre. Igen, tapasztalni, akkor ezek mind magától jönnek. Igen. Hogy érezni fogja a szervezet, hogy most vitaminra van szüksége, most a természet ritmusára van szüksége, és hogy ez egy ilyen lavinaszerűen éri az ember. Igen. És hogy most már tényleg annyi elérhető, ingyenesen letölthető anyag áll a rendelkezésünkre, hogy ha nem is vesszük észre, akkor is fejlődünk. Csak hát persze ugye a hatalmas elvárások, amik sokszor megállíthatnak minket. Igen, de mégis megengedőbben és kedvesebben önmagunkkal is, hogy ezt válasszuk, hogy már pedig én szeretnék jóban lenni önmagammal, és szeretném a világomat könnyeden élni, és hogy azt észrevenni, ami jó és szép. Hogy szerintem ez egy újévi tervnek jó. Ja. És nem is kell többre gondolni egyébként, mert az majd úgy is jön magától. Igen, így van. De hogy ez az élet, tehát hogy nem ilyen. Én tényleg ezt szoktam mondani, hogy az is oké, hogyha éppen nehéz. Túl unalmas lenne egyébként. Így van. El sem tudom képzelni a lineárisan. Itt sem vagyunk elég hálásak azért, ami van. Igen, szóval. Még az fontos kiemelni, hogy mindenkinek van egy mentora, és lehet az az anyukája, abszolút. Lehet az a férje, vagy egy guru, akivel nem is találkozott, hanem YouTube-on nézi minden héten a videóit. De hogy segítséget kérni nagyon menő, hogy felismerjük, hogy szeretnénk változtatni. És hogy mindig van hova fejlődni, akárhány évesek vagyunk. Abszolút. Buen camino! Buen camino! Kívánjuk, hogy lépésről lépésre, de lépjetek rá a saját utatokra, és találjátok meg hozzátok a legkényelmesebben elérhető eszközöket, hogy bátran ragyoghassatok a saját színetekben. Ti csodák! Tuti felvettük? Jó, nekem is azt mondom. Neked is eszedbe jutott?
Ez egy ilyen próba. Felvettük. Ahhoz nem. Bemanifestáljuk, hogy felvettük. Ezt ugyanígy letolnánk egyébként még egyszer szerintem. Igen. Az sem lenne semmi gond.